Itt vagyok. Megjöttem. Jó, sziasztok. Ez aztán méretes csomag lett, nem? Nézzük meg, mi van benne. Elhelyeztem ide magam mellé ezt a brutális csomagot, csak reménykedni tudok, hogy nem fog leesni a székről. Ezt a hatalmas dobozt egy új partnertől kaptam, egy magyar partnertől, ugyanis nemrég felvette velem a kapcsolatot az építőjáték.hu webshopnak a tulajdonosa, alapítója. Róluk röviden annyit érdemes tudni, hogy ők a legrégebbi olyan magyar webshop, akik más egyéb gyártókkal kompatibilis készleteket árulnak, többek között Legóval, mint márkával kompatibilis készleteket is árulnak, erre vannak konkrétan specializálódva, és eléggé szűrik, válogatják azt a termékkört, amit ők értékesítenek különféle szempontok alapján, ebben most mélyebben azért nem megyek bele, és úgy döntöttünk, hogy adunk esélyt az együttműködésnek, és hát ők rögtön ezzel a csöpnyi csomaggal hajítottak meg, úgyhogy nem is húzom tovább az időt. Elsősorban még egyszer köszönöm nekik a bizalmat, és hogy közreműködésre, együttműködésre léptünk. Nézzük, hogy milyen készleteket küldtek nekem bemutatásra. Aztán ez tele van pakolva rendesen. Még előzetesen annyit, hogy megbeszéltem velük, mivel az ő kínálatunkban egész sok olyan készlet szerepel, ami gyerekeket, kisfiúkat, kislányokat, konkrétan családokat céloz meg, ezért pakoltak jócskán ilyen készleteket is bele, ugyanis úgy gondolom, hogy jó, hogyha titeket ezt a réteget is megcélzom, és ti is láttuk azért magyar opciót is, hogy hol tudtok ilyen készleteket beszerezni, mert náluk aztán lehet. De most már nézzük tényleg, ugyanis úgy látom, hogy eléggé telepakolták ezt a dobozt. Nem is tudom, hogy mivel kezdjük. Hát szerintem szépen sorba a tetejér. Itt van rögtön kezdésnek egy kada készlet. Az egyik márka, amit árusítanak, értékesítenek, az a kada. Rögtön egy 2 az 1-ben Optimus készlet, 261 darabos. Kada készletem eddig szerintem csak 2 volt a csatornán. Igen, de nagyon megbízható, viszont megbízható, lassan 10 éves gyártó, ma már a toppon vannak, úgyhogy kíváncsi leszek erre a kis Optimusra. Ez az első. Haladjunk tovább. Azt mondja, ez is egy Mac-nek néz ki. Trans Collector Q-Man márka, a másik márka, amit ők értékesítenek, nekik rengeteg ilyen több az egyben készletük van. Ez konkrétan, hogyha jól látom, hát azt mondja 1, 2, 3, 4, 5, 6 az egyben készlet lesz. Lehet 6 kisebb modellt összerakni belőle, vagy ugye az összesből egy nagyot. Hasonló készletet, szintén egy Mac-et már raktam össze és mutattam be a csatornán, megtaláljátok a régi videók között. És ez az 1412, ez szerintem a termékkódja lehet, nem az elemszám, de majd meglátjuk. Tehát ő itt a második a sorban. Azt mondja, némi kivélelés van itt. Aha, azt mondja, Toys and Nursery Dabi. Hát ez tök jó. Cuki kis készlet, lehullik 1-2 darab belőle, hát 3 év felettieket célozza meg. New Friends of the Princess. És van Picture Books, még talán egy kis könyvecske is van hozzá, 15 darabos, de hát ez tényleg a gyerekeket célozza meg teljes mértékben. Mindenesetre nagyon-nagyon-nagyon aranyos, ez szerintem egy kis sárkány lenne itt. Azt mondja, következő, a párja. Azt mondja, sőt, ebből 2, bizony, ebből 2-t kaptam. Ez ugyanaz, mint az előző volt, ez a New Friends of the Princess. Haladjunk tovább. Ennek elég érdekesen van kialakítva. Olyan a 3D-s matricáknak szokott ilyen lenni a felülete, mint ennek a Q-Man-es. Szintén Trans Collector készlet, egy kis készlet, mégpedig egy Ankylosaurust rakhatunk össze belőle. Vagy csak a én világításom alatt, vagy egyébként is, de tényleg olyan érdekesen van megcsinálva a doboza ennek a kis készletnek. Úgyhogy egy dinónk is van. Haladjunk tovább, látok még ilyen Trans Collector, bizony a párja, mégpedig egy Pterodactylus. Ha jól látom, egyébként van még ebből cápa is, meg valami
mitikus lény a Kilin, úgyhogy itt a párja ennek a diónak. Csak mondanom kellett, itt van a cápa is. Úgyhogy megérkezett a cápánk, így már 3-an vannak. Még az is lehet, hogy valahol itt rejtőzni fog benne még egy, majd kiderül. Azt mondja, van itt egy pici polybag-szerű zacsi. Use your creativity. Vange? Még vitlam. Ez valami picike kis brick. Ez most így hirtelen meg nem mondom, hogy mi, de majd utána nézek az oldalukon. Minden esetre érdekes. Ide van, be van állítva még egy Q-menes készlet. Ez már azért nagyobb dobozban van. 8-1-ben. Ez bizony egy jó nagy tank. Ebbe is, mint láthatjátok így oldalról, kis dobozkákban van 8 készlet belepakolva, és itt az oldalán látszik, hogy 8 kisebb katonai járművet lehet összerakni belőle, vagy ugye az egészből ezt a nagy tankot. És általában ezek úgy működnek, hogy ha összerakod a 8 kisebbet, akkor utána nem kell igazából nagyon szétszeregetned ahhoz, hogy összerakd a nagyobbat. Bár itt most én, ahogy látom, itt van repülőtől kezdve a sima katonai autóktól át a tankig, úgyhogy valószínűleg, hogy a nagy tank legyen, ahhoz fel kell használni az egészet. Ilyenkor mindig nehéz egyébként eldönteni, hogy melyiket építse az ember. Majd meglátom. Hát szerintem te már gyere ide. Van még itt 2 zacsi alul. Ez is ugyanez a Vang. Ez vonalzó. Akkor ez viszont lehet, hogy egy hegyező. Majd kimondtam. Valamelyik videóban. Ez viszont egy vonalzó. Hát ez tök jó. Brikkes vonalzó, ilyet még nem is láttam. Ez tetszik, mivel pedagógus vagyok. Ez még tök jól is jön. És valószínűleg ez ugye megint a párja ennek a csomagnak. Ugyanis szerintem most van iskolakezdő irodaszer, hát ilyen taneszköz akciójuk is, és nem akarok hülyeséget mondani, de ez meg gyanúm szerint egy tolltartó lehet. Egy legós. Hát ezt a legó, ez csupa kisbetűvel, óbetűvel értsétek. Egy legós tolltartó. Hát, na, viszem is be majd a suliba. Nézzük, hogy mi rejtőzik még itt. Eléggé sok minden van egyébként betolva. Azt mondja, van egy állvány egy repülőgéphez. Mégpedig, hát, szerintem nem is egy repülőgéphez, hanem konkrétan itt van egész sok modell a hátulján, repülőgép, helikopter felsorolva, és erre lehet szerintem ezeket a modelleket rárögzíteni, ami azt jelenti, hogy valószínűleg valahol itt a dobozban még rejtőzik egy ilyen katonai modell is. Mégpedig, bizony, itt is van. Aha, hát igen. Ez a Blackbird már egyszer egyébként járt a csatornámon, tehát őt már egyszer bemutattam korábban, és őt is rá lehet erre rögzíteni. Viszont akkor nem volt állványom, nem ebben a környezetben vettem fel, úgyhogy hát majd kitalálok erre valamit, mert most azt, hogy megint berögzítsek egy videót ugyanerről a repülőről, bár meglátjuk. Lehet, hogy ez ilyen updated videó lesz. Majd kiderül. Egyébként szerettem ezt a modellt. Nagyon. Ezt a Blackbird-öt. Úgyhogy így rá tudom majd állítani az állványra. Az is egyébként, ha jól emlékszem, az is Vange termék. Igen, Vange termék. Van itt még egy kada. Oho. 306 darabos, ha jól látom, mobilos applikációval irányítható kis versenyautó. Hát ez is igencsak komoly. Kada autót viszont még nem raktam össze, úgyhogy nagyon-nagyon kíváncsi leszek rá, hogy milyen lesz. 488-as versenyautó és dual mode control. Hát, na, ez már most egyre érdekesebb. És még van benne, ha jól látom, 2 doboz, és hát még itt van. Aha, még van egy még nagyobb vonalzó. Fel vagyok szerelve. Gyerekeknek valószínűleg külön tetszeni fog majd ez is.
Azt mondja, van még ugyanez a márka, Toy Nursery Dabi márkától. Van egy Early Math készlet, ez a kisgyerekeknek a matematika tanulásához, az alapokhoz való, hogyha jól látom, 3 év felett ajánlott, és kis brikkekből lehet ugye felrakni a tornyokat, és szépen oda vannak a számok elé téve, és vannak még ilyen tanulókártyák, learning cardok is hozzá. Ezzel ilyennel én még nem találkoztam, és ez egy iszonyat hasznos dolog lehet, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy majd ha megnézzük együtt, akkor milyen lesz ez a cucc. Már hova rakjalak téged? Nem is tudom, hogy elférjünk. Na várjunk, egy átrendezés szükséges. Remélem nem borulsz le. És mikor jól látom, egy készlet van. Ez egy jó nagy Q-menes Transcollector készlet. Tjú, ennek aztán van doboza. Interstellar Hunting Vehicle. És ez vajon hány az egyben? 4 szett. Tehát olyan látszik. 4 szett. Kis látszok mögüle. És ebből lehet összerakni. Ebből a 4-ből. Elején is itt van. Nem is tudom, hogy mit néztem. Ebből lehet ezt a nagy futurisztikus skifi tankszerű járművet összerakni. Úgyhogy ez az utolsó, ami volt ebben a hatalmas dobozban. Igen, nincs benne más. Ez azt jelenti, hogy a stand-el, polybaggel, mindennel együtt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, plusz ugye itt van ez a 4 kis pici taneszköz, 17 cucc. Tyú, köszönöm szépen építőjáték.hu, ez így első körre, ez így egy eléggé brutális eresztés, és én ugye számítottam rá, meg beszéltem velük, hogy itt nem több ezer darabos készletről van szó, így is volt a megbeszélés, ugyanis én úgy gondolom, hogy ezeknek a kisebb készleteknek is megvan a helyük a csatornán, pont azért, amit mondtam, hogy tényleg a fiatalabb, vagy a legfiatalabb korosztály, mint látjátok, egészen óvodáskor kezdetéről beszélünk, hogy őket is meg tudjuk célozni, és egy kicsit erre is el tudjon mozdulni a csatorna. De van azért itt komolyabb kadacucc is, meg haditechnika, meg minden egyéb. Úgyhogy a nagyobb bemutatók közé mostantól egyre több ilyen kisebb, apróbb, rövidebb, de megfelelően részletes bemutató is fog majd kerülni. Írjátok már meg erről az együttműködésről, kooperációról a véleményeteket. Én remélem, hogy elégedettek vagytok vele, elégedettek lesztek vele, valamint tetszeni fognak majd ezek a cuccok is. Az építőjáték.hu-hoz megtaláljátok majd a videó leírásában a linket, nézzetek szét náluk. Tényleg ők a legrégebbi ilyen bolt, és ezeket a típusú termékeket magyar lehetőségekhez képest szerintem jó áron lehet beszerezni náluk. Úgyhogy az még egy külön buli lesz, hogy eldöntsem, hogy milyen sorrendben fogom majd ezeket a készleteket bemutatni. Valószínűleg lesz olyan, hogy egy videóban többet. Például ezeket a Q-menes kis dino mecheket, ezeket valószínűleg majd egybe fogom megmutatni. Valószínűleg egy pici videóban azért kibontom majd a taneszközöket. És így tovább, és így tovább. Úgyhogy ez az unboxing videó, ez ennyi volt mára. Úgyis régebben volt. Na jó van, tényleg van cucc. Úgyhogy iratkozzatok fel a csatornára, hogyha tetszett a bemutató, hogyha kíváncsiak lesztek ezekre a készletekre is, mert miért lennétek, dobjatok a videóra egy lájkot, és kommenteljetek, melyiknek a bemutatását várjátok majd legjobban. Hogy vigyázzatok magatokra, további szép napot nektek, köszönjük, hogy velem tartottatok. Sziasztok!